Már ha aztán bor legyen, bor, hegyi bor, ne szilvalé. Még a vízből is csak az jó, mely hegyekből zúg elé. A lapájra béka menjen, igya meg bűzös tavát, Hegyre hág fel a szexárdi, onna hozza tűzborát. Mint a legszebb kék leány mint a nyájas őszi ég, a szexárdi szőlőfürtnek szeme olyan tiszta kék, S hogyha már szőlőkorában íj varázsjátékot űz, Hogy ne volna hát borában, hogy ne volna égi tűz. Törst pohárba és csodát látsz, színe, mint a bikavér, s mégis a gyöngy, mely belőle fölragyog, mint hó fehér. És a tőke, termet, nem, de oly zöld, mint a rét. Hol lelet föl szebben együtt szép hazánk három színét? Ha sűrűn tölt a szexárdi, hát ne bánja senki se, mert hazája színeivel honszerelmét szíja be. Ha szexárdi borral élne minden ember, mint te s én, nem rágódnék annyi hernyó nemzetünk szent törzsökén. Már apáink őskorában hét országra szólt e bor, mert különben hegytövén nem épült volna kolostor. Béla a dicső király is itt szűrt legjobb borokat, kit ma még minden tavasszal minden tőke megsirat. Béla király idejében még magyar volt a magyar. Most ezer felé szakadva tudja Isten, mit akar. Még a bort sem issza most úgy, mint az ősök idején. Sört iszik, vagy kávélével töltözik most ifjú vén. De borunkhoz hűk vagyunk mi, s hűk legyünk szexárdiak míg fölöttünk-e mosolygó sorhegyek virítanak, melyeket, ha csúcsra szednénk, égig érne bartinánk, s mi az égi csillagokkal poharat kocintanánk. Ide hát, te bazsarózsa, poharunkba bikavér, hadd ígyuk az áldomást meg, legelőbb is magad Jó barátért másodízben, szép leányért azután, ki e háromért nem érez, kutyafejű vadpogány. És most letársak a kalappal, végre hagytuk a javát, Isten éltesse hazánkat, a dicső magyar hazát, melybe, mind gyűrűbe minden hazafit befoglalunk, folyjon érte, hogyha vér kell, mint foly érte itt borunk. Folyjon a bor, folyjon a vér, hol dicsőség folynia. Volt, van, és leszen még, elég hazafia. Volt, van, és leszen míg lenem dől Bartina, melyel honnyát felköszöntse egy pohár,